fékelve. Gyere! Igen. Ebédeljél. Hát igen, friss levegő van, Mónika. De finom. Van még benn lapátója. Segítsen apa összegyűjteni? Hm? Kajás a keze. No. Gyere, figyeld anya. Gyere, apa letörni. Ja, ne. Ez csak. Basszus, meg a jobb. Zöldtövet is. Ja. Van ott még benn lapátóják. Finom. Várják, hogy van ott még. Ma biztos át, nem tudok törni. Melyik megtörlése? A tenyérre, vagy a... Ne bánsd. Anya! Tessék. Ezt is elmosod? Nem.